didaktikus eszközökkel biztosan, hogy nem lehet rávenni az embereket semmire. Legyen szó mondjuk szelektív hulladékgyűjtésről, vagy egészséges táplálkozásról, vagy tudatos vásárlásról. Viszont, hogyha példákat mutatunk, és ikonokat helyezünk el, akiket szívesen követnek, akkor már is trendivé vagy divatossá válik az a gondolkodás, ami jobbá teheti a világot. Ezek tényleg elég gennyesen hangzanak, de működnek. Odafigyelünk arra, hogy egy szórakozó helyen, ha játszottunk, ha nem játszottunk, ne essünk össze tetőtől talpig hányásban és vizeletben ázva, mert az hogy veszi ki magát? Ne készülhessen rólunk olyan fénykép, ahol mondjuk cigarettával állunk. Nem tehetjük ki magunkat annak sem, hogy akik követik a zenekart, és öltözködésben, hozzáállásban, a világról való gondolatiságban másolják, ők egy rossz példát lássanak tőlünk. Ez nyilvánvalóan egy nehéz dolog, és nem fogunk üvöltve hányni és fejen pörögni, amit régen annyira szerettünk szórakozó helyeken, de valamit valamiért, mert ezzel szemben viszont kárpótol az a rengeteg öröm, amit mi kapunk vissza a közönségtől. Jó ízlés, milyen szörnyűséges dolog. Az ízlés a kreativitás gyilkosa. Pablo Picasso.